Kedves nézőink, a Jakut Hokedlik történetét egy 18 részes filmben majd később megismerhetik. Hokedlikét 1 óra. Most, mint cseppben a tenger, fel kell mutatnunk valamifajta eszenciális változatot, ami engem érdekelne, Csabi, hogy e között és e között mi a különbség. Tehát ez egy primitívebb, házilagos dolog, ez pedig már szinte asztalos kezére utal. Ilyet mindenki tudott csinálni, vagy pedig volt-e már valamifajta szakmára specializálódás? Itt alapoztan urukkutakáita. Urukkudo kennikiból. Buszáma urukkuta. Urukkudo matrena bakáljájbották. Aha. Budagan urukkutotul, egy bitákodul. Aha, onto bubol lagina? Hina onto lákula, bubol lákani kahon. Aha. Itu nana. Aha, onto urukkusa halarga basztaki alapoztoro innik kurdukat Szinte nem gondolta, turka. Tehát itt meg van hajtva tulajdonképpen a Tonet bútornak valami fajta lelki rokon, az a különbséggel, hogy ezt nem gőzölték és nem bükfából készült. Milyen fából készült ez? Azt mondja, hogy talach bokornak a... Aha, tehát egy bokorfajtából. Na és erről mit tudtunk meg? Bokorból vagy főzfából? A főzfáról mi is tudjuk, hogy hajlítható. És ő? Hát nézd meg, hát ez már egy gyalult, teljesen profi, gyalult, csapolt. Úszkihíó. Ez egy külön mester csinálta ezt nem mindenki magának csinál, ilyet azért nem tudna. Hölgyeim és uraim, nekem a Jakub Folklór nyitott könyv. Most 2 Hokedlit olvastunk el. Ott a bú úsz ongorbatok. Csaba és Adat közlünk még hosszan beszélgetnek. Mi ezt majd egy 48 részes Jakub szállásokról szóló külön sorozatban fogjuk bemutatni. Azt javaslom, hogy balagjunk át az istállóba, ami azért érdekes, mert a klasszikus téli szállás esetében az istálló össze volt építve. Egyébként ez Magyarországon sem oly ismeretlen, magam is láttam olyan parasztházat, ahol az állatok jobb körülmények között laktak, mint az emberek maguk. Javaslom, ti még hosszan beszélgessetek és teázzatok, mi átmegyünk az istállót megnézni. De azért gyertek, ez csak humor volt, és mondd meg az édes embernek, hogy muszáj vagyunk az idővel gazdálkodni, és ne vegye ezt olyban, nem tudjuk enciklopédikusan minden részletét meghallgatni. Bultó, alapoztukon először kezd a szériáltól kepszetiekkel höpp. Jó, szóljatok, ha mehetünk. Nem álltatok le, ugye? Ez nagyon érdekes. Itt átsettenkedünk az istállóba, és nagyon jó volt, mert ha csak 2 köhintett a tehén, akkor a házigazda már át tudott venni, és rögtön beadni neki valami köhögés csillapító. A kirebit? Hagy nyitva, hogy be tudja menni az úriember. Kiírem be van. Meg, de nem hasznos. Nem álltam meg. Itt kijön rá, tudná, hogy éhen ez. Ezt akartam. Mindig ő a lényeg. Igen. Hogy ezért van elkerítve, és azoknél lógnak itt. Ezt a 2 dolgot. Jó. Többit majd a franciáknak elmondja. Nem bántom én, hát ő már érti, nem tudok, hát muszáj kicsit redukálni, megbolondulunk. De Peti, így most már leütünk, az már normális volt, nem? Kezelhető volt. Úgyhogy törekszem én is arra, hogy megszüntessük a Négerek harca az istállóba című filmet. Beneverd a fejed, Csabi. Nem lesz jobb. Csaba. Miért? Akkor ne? Hát érdekel, hogy ott a kert, akkor hát érdekel, miért ne lenne jobb? Hát jobb fény lesz. Jobb fény lesz? Hát persze. Nem, azt mondja. Csak egy szejű. nem jobb. Szembe lesz egy Jó. De az öregen nincs semmi fény. Az öreget ide kéne állítani. Akkor nyis ki. De akkor kinyitom 2-be, jó? Mind az 5 engednek most ide.
Sille hetorallat. Buto bor hit betora. No buto bor kamana kaimana tuwete wala ko bra. Amanna. Uniti bir buene to bayango de tete na pueta deni te. Bu Hiti Sierra tata. Gohulubudda. Ay hiti tata. Hitina. Sitinen. Hitina. Szintén lószerből készültek a kötelek. Aha. És ez mire jók ezek a lámpaernyők? Bubutorka analla. Ez is nyírfából van. Kinibe jöttet tájjártál. Szerinted mire lehet valami? A védő a lónak a patáját védi. Nem. A lónak cipő. Jöttet, szülgü tujarinkális tértén. Etime? Kinibe Akkor jöttet pi. tájjártál? Vagy napellenző. Hogy A ne lónak? szopjanak ki. Hogy le ne szopja a mamát. Hogy a lótejet le ne vegye. Aha. Aha. Nyom. Értem. Tehát így, igen, jó. Mondjuk ezzel a lószőr kötéllel. Ide. Onnan ilyetini de bilgi var Allah. És ez egy jó kis lószőr kötél. A gyilöldörondban ott vannak a kicsik. Azon a részen vannak a kis bocik, itt pedig a nagyok. Ott ünnep a tír Ogus tuszpaturárdo. Aha, az ökrök meg a bikák, hogyha van, akkor erre felállnak. Ott ünnep taroldiak. Na de hány állat fért itt el? Bu, manni kotongo kasz több ünnep kíreri. Legt maximum. Oruku koton. Batrao valla. Ez legalább 150 éves. Bilgi koton milyen süvey. Uluhan ciye kurduktar. Na most azt mondja még el, hogy ez kívül miért agyaggal van borítva. Miért szarral? Bögeler bit olur buttar man. Biligin manni bol bata. Mondd a papának, miért? Aha, szép. Ontan anigi tuhtar kotonnor Kínen. Tässä tytten Kínen. Ontan biligin tuojunan. Tässä tytten tuojunan onko hullubut. Ontan keteh kotonnor barita. Szágnen tuh. Ontan buto tuojui. Hát hölgyeim és uraim, képzett istálóépítők lettünk. Aha. Szágtően kálbuta. Szerinted miért van az, hogy ez agyagból van és nem szarból? Hát szar könnyebb szerezni, a másik istálónál tök jól bevált. De az viszont hamarabb lejön és minden évben újra kell tenni. Ja, és hogy ez tartósabb. Így van. És akkor agyagot bányáztak? Nem, ez most mi, hogy megerőzzék az állagát. Annak idején szar volt kívül. Ja, de akkor ez egy új dolog. Nem, a maga az épület az ugyanaz, csak nem szarral újítják meg, hanem agyaggal. Szebe. Bulurgu bulan Allah'a tüspit bu. Aha. Kıtçavut. Aha. Napol métre kıtçavut. Aha. Mivel itt folyamatosan fagyott a talaj, süllyed minden, ezért az oszlopok elkezdtek süllyedni, és nem volt ilyen alacsony annak idején, legalább egy fél méterre. Sande. Kinyitottak Szentúr szülén. It's okay, it's absolutely okay. Szinte ott tüspüt. Kimegyünk. Aha, spider. Gyere ide. Ez hogy szerencsés? Hát? Kaptam közben egy szerencsét hozó pókot. Hát kicsit kifáradtam, amíg minden oldalú szállástudóssá képeztem magam. Itt van Csabi, aki 2 évet töltött Jakutiába, és ilyen eszközöket, amik egyszerre csapdák is, és nyomeltakarítók is, és ilyesfajta ízszerszámokat, edényeket, pitliket, házakat még ő sem látott, azt kell, hogy mondjuk. Csabikám, lenne viszont egy komoly kérdésem. Hiszen tulajdonképpen gondolatban miközben utazunk, otthon is járunk. Csaba. Serious question. Az ős magyaroknak egy ilyesmi lehetett a téli szállás? Nem. Az ős magyarok téli szállása tehát nem ilyen volt. Hogy milyen az ős magyarok téli szállása, azt a Cadillac Drive következő epizódjából megtudják.
Sajnos Vahorn barátom a mai napon nem tudott velem tartani. Betegeskedik, gyengélkedik, és úgy gondoltuk, hogy azért, hogy a holnapi napon hamváiból föltámadva az ő költészeti ereje és eruptivitása beterítse a Jakut tájat, ezért a mai napra pihenő napot engedélyeztünk. Na, hogy még ezt a végső kérdést pontosítsuk, eredetileg ez tehéntrágyával volt. Ez, hogy itt ez most agyaggal van, ez már egy kicsit skanzen jelleg, hogy ne kelljen ide minden évbe kivándorolni. Egy dolgot ne feledjenek, a magyarok téli szállása nem ilyen. Nem ilyen. Két urut, drog vengerder, igen, kenderiger, vengerder, drog küsztiga, emiye inni kurduket adod, ilyen így, mit tudom, Igen, két ökör, ez Vengria Torzsabüla, quite similar, very similar ancient pika. Bukahiszi jetten? Ott a bú, van topszusúja. Na most ezeknek a kicsit lakatlan szállásoknak a hatalmas előnye, hogy enni se adnak. Tehát a mai napot azt étlen szomjan abszolváljuk, most átvászorgunk egy erdei iskolába, ami voltaképpen a mi tanyasi iskoláinkhoz hasonlatos, ahova a diákok bevászorogtak a szállásokról. Hogy a nyári szállások milyenek, hát ezt majd egy újabb 24 részes sorozatban mondjuk el. Most elég legyen ennyi a téli szállásokról. Szokora. Spasiba. Ja тоже хочу. Ja nie specjalny champion. Ja mogę немножко kasować. Azért ezt a gúnyos nevetést talán abba kéne hagyni. Jó, abba. Sándor. Stop, segít rajtad egy kicsit. Stop. Hát miért? Nem volt teljesen égő. Hát te Nem. hogy kaszálsz, Csabi? Tessék. Megmutatom, jó. Tessék. Ha? Na. Ha? Igen. Jó, hát. Ő nyert. Enkölyaj dingyit. Köszönjük szépen. Oké. Hát elég ebből ennyi. Tamás, kész vagy? Itt van egy nagy moszki. Forog. Megy, csap. Csap. Megy. Tessék. Csabi. Ki ő? Ő Olyunszki, akinek az előbb a balagányát láttuk, ahol született. Ez tulajdonképpen egy téli szállás volt, a nyári szállás, ugye mivel nyári szállás nem maradt meg, és ezt a szobrot a kommunista időben készítették Olyunszkiról. Olyunszki arról híres, hogy ő volt az, aki összegyűjtötte először a jakutok Jó, olajholyt. maradjatok csak! Csap. Ja, nem állt meg. Jó, az nem baj, hogy ő. Nekem megállt. A Gyuri Akkor megállt. Ő is itt van? Urahanál, egy kis totál az egész, Ajdana az a baj. szóhták. Forog a gép. Nem megállt. adok mutatok egy tesséket. Forog. Csap. Tessék. Csaba, pazsálusztál. Ez Olyunszkinak a szobra, akinek a szülő alászára és a szülő balagányába nem sokára el fogunk jutni. Mi az az alász és mi az a balagán? Alász, ez amit itt látunk. Bu alászto. A mező. Aha. Bu kocsa. Itt egy, alász egy nagy mező. Amit egy család kaszál, vagy ami egy szálláshoz tartozó füvet biztosító földterület. Bir alászka, bir üálodorordo. Bírere üál. Igen, ezen a területen egy alász van, Egy alász, egy szállás, egy balán. A balán, Balagán. balagán, az a téli szállás. Polposztán kinnehenenne szakaherger hűlbe hette tőncse. Aláhanon John Akavar betanan alaguttára.
Aha, a kolhoz előtt 27 000 ilyen mező volt, ahol különböző szállásokon jakutok éltek. 27 000 szállás volt. Majd Billigin hetti hűszeréne helléginen. most pedig csak 700 falu van. De ennyire ez történt a központosítás alatt. Anton buki midjen éte? Bu Balatına Yunuska, iti bilgin balağını bir gördüğüt. O kini onunla türevit kihi. Saka avtonomiyatın önce de o şürbekki hellahka Novosibirsk'e korakka. Kömüskevit Maksim Birus Amusaptin. Onunla kini hürbet olszasztagate. 29 éves korában Novosibirskben egy Maxim Amosov nevű jakuttal együtt elment, és ott kiállt azért, hogy Jakutia külön köztársaság legyen a Szovjetunión belül. Bu pametnik herikennitte Moszkva orbuttara. Ondan bu ötikölge, Narodnay teatrga, Oyunuskan játnan Narodnay teatrga turbut onu köhören albuttara. Ezt a háború után készítették Moszkvában, ezt a szobrot Oyunszkijról. Eredetileg ez persze nem itt állt, hanem a színházban, és később hozták el. Kahan köhören Ahabikiti? Szűzszáhiger. Oyunskay Szűzsziliger. Szűzsziliger. A 100 éves évforduló kapcsán hozták ide. A színházban állt ez azt jelenti, hogy ez a színház, ahol mi voltunk, annak a helyén állt egy másik? Itt tatta teáter tuoh meestetiger urut, atin teáter turbuddo? Itt neuruk tuoppaareita, klubpaareita massa, omajan kautta. On näitä turputta. Onton urut teáter ol klubka yle läbiddo? Aktegar bar mas teater bar gibili. Olonlar lerde. Aha. Bastıkı haka Narodnay teatra haka erigen. Bastıkı. A helyén egy klubhelység állt, ami leégett, és annak a helyre építették, és a színház mellett van egy kis faépület, ahol régen volt a színház mögött. Érdekes megnézni, hogy a szovjet konzervatív ízlésnek megfelelően szinte nem is egy keleti ember néz le ránk. Csaba, arra kérlek, hogy röviden az ő irodalmi szerepét foglald össze, esetleg mondjuk a magyar irodalomban kihez tudnád hasonlítani, ha ez egyáltalán fölmerül. Bizonyos szempontból Arany Jánoshoz lehet hasonlítani, mert ő volt az, aki szintén meg akarta találni, vagy meg akarta írni a magyarok hőseposzát, de az a különbség, hogy itt annak idején az olonkhó egy élő műfaj volt. Olonkhó. Olonkhó. Olonkhó, ez mit jelent? Hősi ének? Hőseposz, igen. Aminek a mozaikjait ő összeszedte, és egy egységes hőseposszá formálta. Tehát ez az ő irodalmi tette. Így van. Na most elmondtátok még azt is, és beszéljünk erről is egészen röviden, hogy tulajdonképpen a lenini korszak egy óriási reményt kínált arra, hogy Jakutia független lehet, tehát mondhatjuk így, hogy a kommunizmusnak volt egy progresszívnek nevezhető szakasza, legalábbis az akkori naív és reménykedő értelmiség szemében, akik azt gondolták, hogy majd így függetlenek lehetnek. Ezekhez tartozott Olonszkij is. Ojonszkij. Ezekhez tartozott Ojonszkij is, és hát mint a jakut kommunisták szinte mindegyike, ő is a sztálini represszió áldozata lett, amennyiben 1936-ban nacionalizmus vágyával kivégezték. Az ő holtteste és sírja ugyanúgy nem ismeretes, mint a jakut értelmiség legnagyobb részéé. Röppenjünk gyorsan a mába. Ma Jakutiának van-e valós függetlenség igénye, és erre milyen esélyek vannak? Kini küretik Oyunszkaj tugunan, onna kini tuoh respublikatin kajdaktari tugunan kepsepit, onton biligin tuoh Saha respublikata töhö illeng bielejitien bagarar. Illeng töhö tuoh bejatin tuoh sanatinan bagatinan hidjar doidu. Saha ere? Aha, ono iter. Köngüllük tényleg. Köngüllük, aha. Aha, köngüllük. Ata bilgin köngüllük olurubut, orta Rossiya'ya tiremmit. Olganan maran suverenitetten hadiyor. Dolata beybi tuspa udarstva bulamut vonsal olurdu. Olganan maran ona Rossiya toplattı. Saka tılıhı tiret vama ügehe. Onunka globalizasiya kemiger hüter. Jigin. Onun bullağına suverenitette ardaqında şügeyete. Olganan maran taxannıka bağıra söptü bir kanada. Beybi beybi öbürler bir düğestirin tutan olur okutun bağırır. Sakalı oskolalar, hakalı tıllar üstte, hakalı tiyatrda, hakalı hangaran ineren beybi sevdi tutan mutun diyecek.
elmondhatjuk, hogy 10 évig volt Jakutia köztársaság, utána Ez mikor volt? 10-20-tól mondjuk? Jelcin időszakában. A Jelcin időszakában? Igen. Aha. És most pedig egyre kevésbé ez. Hát akkor haladjunk tovább. Mi másik? Nem küldöm. No, hát akkor még egyszer ezt az erdei iskolát. Sanyi, még tanástességekre légy szíves. De most fogja bemutatni. Jó. De man natur, vigyig ikerd bitiger. Számát kinge. Manna budjek. Be fogja mutatni pár szóval az iskolát. Biletçikin köndür gitkim köyün. Köyün istan aha gye. Ja. Bir bakın göstereceğim. O, te köydin. Çebe. Baaha. Baaha koştuya tak. Çe. Baya oynuyor. De bu bir to hakikaten turabı. Bu Türkiye'de odunga amastan tence tavsiz altallah bet bakıllah turusi kenitten. Matematik sip mapida mapide ke sorunu vallahi nakatın berata. Öyle okumakta kalan uçutal ke oskolas pun. Amastan aspet oskolata bu. İçinde kalan istakım ostala ne? Hiç astıbıt dolu ama ostala ayrı. Namara. Namara öyle atıyor diyor anlatır bu da bu. Ne köhren aldı. Onu tuttuğuna gol tiyasa hasta gol manna yerine gitti. İtaltallah ka. Onda kavga yönetimde ne iyice bari spiega onu görüyor kuttu. Öyle bak kuttu. Körühpüt. Görüyor kut. Doğum ne? O tükenna ke matematik mapes mapidan yang ke manna kadan balgah tuttar buta internet sekolah tuttar buta coba. Hanga da sekolah tuttar buta bukan netta. O ke manna beatu tutallan hasta onu verip bitevit. Ondan sonra hanan albat. Kulatone de stres oyunuskem ikinci tediyen karı diyetla aman ne kadar onu mehangaydı dedi. Bu diye amanna. İşte bu diyemun lugar. Dariya illeriye navna hip sevediyen emekın. Kıcağı soğutun da emekın. Doğuna tatırır bu doğuna. Biyen doğusullah. Bu emekın kurang karyan wirapit. Na haja dengan tebati wa alut dah ko nya nan ana hatar wonna tangah na braktan dire kelam ne. Nya nan protein sebes itu ko presine dohona skata hajjan jepat to bolam mana karal yetla amastan kallana budaje kallana dariye me angaita. Wonna kniya abesak hilah qola. Olduk ne hamak tabun. Onu bu minik keçi ya cep cep ekenitten bu minik keçi yem diyor. Jack kirek kördürögün. Ő is ide járt esetleg? Ennek nem mikor szkóla hogy bitin uru. Mielőtt bemennénk egy pillanat, hogy a két rész eléggé különbözik. Mi a különbség? A körbuoszkola ikköttö. Bubollaginál balarankurdu közből bonucsali. Bubolanga angargan wirapit. Mütövügye. Mütövü. Bu tuara mi o. İşte digna bilgin oskola tete. Bilen koruyor kot. Onun net bir bu manna yana tarafa ne wirapit yana. Barata to takem demek kisbet. Barata nah tu sahibi ayet kuruldu. Yana kadbet onu manna iyi pakka dere koram manna. Basta ini koram ha manna gibi tadiyan. Tuta tugulalla. Üzdü bile var. Ott van a bubu, Pillanat. Gernucsali. Bemennek az operatőrök. Az a buula hanklászta. Szakali.
grafik baha. Bemennek az operatőrök. Ám aztán operátor bepírel. Harmadiknától fogja tudni az öreg is. Annyit nagyon sötét. Megálltál, Peti? Megálltál? Te mondtak, hogy te ne uskolod, te hogy ilyen gyetrullákkal. Apa nálki Ivanovics september tehet tolan. Työt on just kys. Onu beäti yöräppet. Beäti osko tietkär beätä vaikea. Häniä. Sen jäävän. Häniä baivakkan. Ikke ysikön muuta syödään sokraa. Onu beäti yörämmeti, mutta on yörämmeti kanna vilivät tuoteen kanna siipsät. Apanaisi Ivanovics. Beibiraatara tekkehevet ampatis Ivanovics soprona. Tyräävät ehtä. Soprona mietä ol agateru yörämmeti, mutta saamme kyllä kyhävää netiä. Ol onu valani on olla vähän viikon joppet. Tuppasirin. On ton töitä tohosys, ei agasys altohellaakaan. Ja agaturti tunturuttaavat Dimitrievich Popov tien agavut, sakatiput agavut. Jos on auttaa kannatavat vaikka kyllä agavut agavut ja työtä on jätengää toskolaan. Päätin jätengää. Onna ryötylikö nyyrä pettyys agom kesokon. Sakaolor. Mosko. Orostottan könärivät katseväri. Tehtävänä komennärivit on näitä kammatioga tuottavat inyanan. Oltumugar bo sakaigar haamai bastan virattar kammatibit sakaigar oltumugar Revolutionera tata ikiyistodon tegrafta kayvari. Biller yuraktaydı. İte askeri bata. O çotoğu kemeynen sakaigar bo kanna da o bata takara onu gibi. Onu timler kipten mulamma koramı bilevin onunla oruç onunla kapsibler ete. Mutta buuskolaga kasvaa. Boskolaga göremiyonlar emniyet oroturu oğun yuraktaydı onbattara. Oldu onlar kalın Sivriska Parti'ne dönüp battıra. Rahatsızlıklar gölle yaptıra. Onu barıştırın alan kapçır ola bu hılar soruyor vallahi. Csaba. Ya oldu mu var? Arra mondják, hogy Kádémiről van szó. Oldu mu var ya? Nem, Köyünce ağız yüz. Ağın hıllaka. Tahtattan ağambanla tahtattan oğuta rege. Akayrekten ağambasta düvira batnika abi ordu bitiririz. Bir vay denge. Oto ikisi agar ölbüte kulvalı vuran. Oğlum ton verene çetepten yokuskayga premunajeni bitiraman buhat okka. Moskovski yuridiskay fakultetka Moskovski üniversitete giren. O yuridiska fakulteti bitirer tönce ağısız avanımlaka. Onna Alexander Tiritira ta karana siyetgar. Betin öbinan bara hıcana hatta.